Sziasztok! Ebben a videóban egy nagyon-nagyon egyszerű redstone-os ajtót fogok bemutatni, egy 2x2-est. Na, mi ez a nap? Tehát nagyon-nagyon egyszerű, a kezdők kedvéért csinálom ezt a videót. Amire szükségünk lesz, kő vagy amiből akarjátok építeni, ragadós piszton, kapcsoló, redstone repeater, és ennyi. Na most, hogy kezdjük el? Ide rakunk két pisztont, elé azt az építőanyagot, amit akarjuk. Aztán ugye, azt akarjuk, hogy ide, meg ide csukodjon be. Tehát ide rakunk még két pisztont. Ide rakunk pontosan két piszton között a távolság 4 blokk. Elé is oda rakjuk a követ, és az én megoldásom szerint repeaterrel bekötjük méghozzá így. Repeater, redstone mögé. Ezt is szépen kivezetjük. Ide is repeater, és redstone mögé. Most ezt megcsinálom szépen, tehát levisszük a föld alá, csinálunk neki egy árkot, úgyhogy mind a kettő oldali redstone ráférjen. Nem, itt vezettem le, így. És akkor így levisszük a mélybe. Ja, ide kell egy ilyen. Levisszük a mélybe. Aztán a házatok alapanyagával, vagy ahogy akarjátok, befezitek. Legyen így. Ide is tudunk költeni. Befeditek. Szép, egyenletes legyen. Bocsánat, ez a lag, nem tudom miért van. Bárhova rakhatunk egy kapcsolót. És már kész is van. Ezt be lehet fedni. És akkor semmi se látszik belőle. Akkor ezt a házatokba nagyon szépen meg lehet csinálni. Hiszen egy ajtó, meghúzzátok, kinyílik. Itt is el lehet fedni. És ez kész. Tehát kész van az ajtó. Ez a melyik megoldás volt? Ez a két oldalról befele. És majd a következő videóban megmutatom, hogy föntről lehet, hogy kell megcsinálni. Na akkor ez ennyi is lett volna. Sziasztok!